Jó napot kívánok, bună ziua! Astăzi avem ședința de constituire al Consiliului Local al orașului Baraul. Și înainte să aș merge mai departe, aș vrea să întreb de la doamna secretar general cum ați procedat până acum la ședințele Consiliului Local al orașului Baraul. Ați vorbit în limba română sau în limba maghiară sau pe ambele limbi, ca să știu cum să continuă. Am vorbit întotdeauna în limba maghiară, că deocamdată nu avem pe nimeni în Consiliul Local care ar vorbi limba română, așa că puteți să vorbiți limba Mulțumesc mult! Dacă e cineva în sală, cine nu înțelege în limba maghiară, să ridice mâna. Constat că nu e nimeni, akkor engedjék meg, hogy nagy-nagy tisztelettel tovább magyar nyelven folytassam ezt az ünnepi alakuló ülést, és még mielőtt elkezdenénk a jogi procedúrát, engedjék meg, azt is elmondjam, hogy ez az első nekem. És én sohasem hittem a véletlenekben, mindig én úgy értékelem, hogy a Jóisten keze van abban, ami előttünk út van, és amit mi teszünk az életünk során. Nem szeretnék arra kitérni, hogy ennél az asztalnál, akik ülnek, többet is ismerek már több 10 éve. Volt, akivel tanárkolléga voltam, volt, akivel a polgármesteri minőségemből ezelőtt jó pár évvel, hosszú éveken keresztül dolgoztam. Erre majd visszatérek, amikor mindenki az esküt leteszi. Addig is engedjék meg, hogy már előre gratuláljak a megválasztott helyi tanácsosoknak, önkormányzati képviselőknek, és hívjam fel önöknek a figyelmét arra, hogy összesen Barót városában a közel a 8000 lakost képviselő helyi tanácsosoknak a száma, amelyet megválasztottak a ez év június 9-e helyhatósági választáson, az 15. Ebből érvényesített a bíróság 13 tanácsost, és ahogy értettem a jegyzőasszonytól, mind a 13 érvényesített név hordozója, tanácsosok itt vannak. Tehát kijelentettem, hogy a 15-ös számhoz képest, amely 15 helyi tanácsos juthat ez a lakossági számhoz, és amely a prefektusi rendelet által le volt osztva Barót városának, jóval több mint fele jelen van. Ez azt jelenti, hogy a 2019. évi 57-es sürgősségi kormányrendeletnek a 116-os szakaszának első bekezdése be van tartva. Így hát elkezdhessük, akkor az ünnepi alakuló ülést megkezdhessük, és még szintén a 116. cikkely 4. bekezdése kimondja, hogy az alakuló ülést a megválasztott és érvényesített helyi tanácsosok közül a legidősebb kell vezesse, a 2 legfiatalabb tanácsos által asszisztálva. Felkérem Bán Istvánt, hogy kezdje el az alakuló ülést, és majd azt követően, miután megalakítottuk a helyi tanácsot, következik a polgármesternek az eskületétele. Kérlek szépen. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, polgár úr, és üdvözlök mindenkit, régi és új tanácsosokat. Ezzel felkérem a jegyzőasszonyt, hogy ismertesse a törvény ezen cikkeit. Kérjük fel a legfiatalabb, ők itt vannak, jó rendben van. Ismertetem. Tehát a végzés, amivel érvényesítették a tanácsosok mandátumát, az a 3736-os per 305-ös doszárba született, és ahogy a prefektus úr is megemlítette, 2 tanácsosunk nem fogadta el a tanácsosi mandátumot,
Mi ezért a listáról a következő két is felküldtük, tehát a végzés az úgy kezdődik, hogy admite excepția prematurității propunerii de validare a mandatului de supleant pentru funcția de consilier local a numiților Vida Enikő și Szőcs Sándor. Tehát ők következnének a két listáról, őket is felküldtük, de a bíróság úgy értékelte, hogy mivel ennek a végzésnek 10 nap határideje van a végzést megfelebezni, ezért őket csak a 10 nap után fogják megvalidálni. În baza articolului 114 aliniatul 1 din OUG 57 din 2019, actualizată, admite în parte cererea formulată de secretarul general al orașului Baraolt și, în consecință, validează mandatele următorilor consilieri locali ce intră în competența Consiliului Local al orașului Baraolt, județul Covasna. Pasila Zoltan din partea UDMR, Benda Levente din partea UDMR, Buda Rozália din partea UDMR, Coteț József Attila din partea UDMR, Fehér Zoltán József din partea UDMR, Szász Levente din partea Uniunii Democrate Maghiare din România, Szakács László partea UDMR, Lázár János din partea UDMR, Bogyor Máté Dalma din partea UDMR, Kisgyörgy Tünde din partea Forța Civică Maghiară, Magyar Polgári Erő, Bán István, Forța Civică Maghiară, Velencei Piroska, Forța Civică Maghiară, Pál Levente din partea Alianța Maghiară din Transilvania, Erdélyi Magyar Szövetség. Invalidează mandatul de consilier local pentru Lázár Csaba și Asztalos Attila. Tehát ez a két személy volt, aki még az érvényesítés előtt visszalépett. Respinge ca prematură propunerea de validare a mandatului de supleant pentru funcția de consilier local a numiților Vida Enikő și Szőcs Sándor. Prezenta hotărâre se va comunica de îndată de la pronunțare prefectului județului Covasna, secretarului general al orașului Baraolt și consilierilor pentru care s-a invalidat mandatul și pentru care scris cererea ca prematură. Executorie cu drept de apel în termen de 3 zile de la comunicare. Következik az eskületétel. Felkérem a jóváhagyott tanácsosokat az eskületételre. ABC sorrendbe soroljuk fel. Megkérem, mindenki álljon fel. És arra is megkérem, hogy az esküt román nyelven, és aki akarja, magyar nyelven is lehet jelenteni, de román nyelven először. Köszönöm szépen. Tessék a neveket akkor szerre. Felkérem az eskületételre Bende Leventét, tanácsos urat. Soroljam tovább. Nem, egyszerre. Menj el. Hogy itt van az alkotmány és a Biblia, és akkor ennek a rátételével történik az eskü. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor orașului Baraolt. Așa să îmi ajute Dumnezeu. Esküszöm, hogy tiszteletben tartom az alkotmányt és az ország törvényeit, és mindent jó hiszeműen megteszek Baraolt város lakosainak érdekében, ami az erőmből és a hozzáértésemből telik, Isten engem úgy segéljen.
Felkérem Bogyór Máté Dalma tanácsos asszonyt az eskületételre. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor orașului Baraol. Așa să îmi ajute Dumnezeu. Esküszöm, hogy tiszteletben tartom az alkotmányt és az ország törvényeit, és mindent jóhiszeműen megteszek Barótváros lakosainak érdekében, ami az erőmből és a hozzáértésemből telik. Isten engem úgy segéljen. Felkérem Buda Rózália tanácsos asszonyt az eskületételére. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor orașului Baraol. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Esküszöm, hogy tiszteletben tartom az alkotmányt és az ország törvényeit, és mindent jóhiszeműen megteszek Barótváros lakosainak érdekében, ami az erőmből és a hozzáértésemből telik. Isten engem úgy segítsen. Felkérem Fehér Zoltán József tanácsos urat az eskületételére. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor orașului Baraol, așa să-mi ajute Dumnezeu. Esküszöm, hogy tiszteletbe tartom az alkotmányt, az ország törvényeit, és mindent jóhiszeműen megteszek Barótváros lakosainak érdekében, ami az erőmből és a hozzáértésemből telik. Isten engem úgy segéljen. Felkérem Kisgyörgy Tünde tanácsos az eskütételére. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor orașului Baraol. Așa să mă ajute Dumnezeu. Esküszöm, hogy tiszteletben tartom az alkotmányt és az ország törvényeit, és mindent jóhiszeműen megteszek Barótváros lakosainak érdekében, ami az erőmből és a hozzáértésemből telik. Isten engem úgy segéljen. Felkérem Kotec József Attila tanácsos urat az eskületételére. Jur
să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor orașului Baraul. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Esküszöm, hogy tiszteletben tartom az alkotmányt és az ország törvényeit, és mindent jó hiszeműen megteszek Barót város lakosainak érdekében, ami az erőmből és hozzáértésemből telik. Isten engem úgy segéljen. Felkérem a Lázár János tanácsos urat az eskütétel letételére. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea cred ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor orașului Baraul. Așa să îmi ajute Dumnezeu. Esküszöm, hogy tiszteletben tartom az alkotmányt és az ország törvényeit, és minden jó hiszeműen megteszek Barótváros lakosainak érdekében, ami az erőmből és a hozzáértésemből telik. Isten engem úgy segítsen. Felkérem Pál Levente tanácsos urat az eskü letételére. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor orașului Baraul. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Esküszöm, hogy tiszteletben tartom az alkotmányt és az ország törvényeit, és mindent jóhiszeműen megteszek Barótváros lakosainak érdekében, ami az erőmből és a hozzáértésemből telik. Isten engem úgy segéljen. Felkérem Pál Szilágyi Zoltán tanácsos urat az eskü letételére. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor orașului Baraul. Așa să mă ajute Dumnezeu. Ezt az esküt elmondtam már többször, szerintem az esküt nem kellene megerősíteni, de elmondom akkor még egyszer. Esküszöm, hogy tiszteletben tartom az alkotmányt és az ország törvényeit, és mindent hiszeműen megteszek Barótváros lakosainak érdekében, ami az erőmből és a hozzáértésemből telik. Isten engem úgy segít. Felkérem Szakács László tanácsos urat az eskü letételére. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor orașului Baraul. Așa să mă ajute Dumnezeu. Esküszöm, hogy tiszteletben tartom az alkotmányt és az ország törvényeit, és mindent jó hiszeműen megteszek Barótváros lakosainak érdekében, ami az erőmből és a hozzáértésemből telik. Isten engem úgy segít. Felkérem Szász Levente tanácsos urat az eskü letételére.
Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor orașului Baraud. Așa să mă ajute Dumnezeu. Esküszöm, hogy tiszteletben tartom az alkotmányt és az ország törvényeit, és minden jó hiszeműen megteszek Barut város lakosainak érdekében, ami az erőmből és a hozzáértésemből telik. Isten engem segítsen. Felkérem Velencei Piroska tanácsos asszonyt az eskületételére. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor orașului Baraud. Așa să mă ajute Dumnezeu. Esküszöm, hogy tiszteletben tartom az alkotmányt és az ország törvényeit, és mindent jóhiszeműen megteszek Barut-város lakosainak érdekében, ami az erőmből és a hozzáértésemből telik. Isten engem úgy segélyen. És akkor felkérjük Bán urat, hogy tegyen rá az esküt. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea, pentru binele locuitorilor orașului Baraud, așa să-mi ajute Dumnezeu. Esküszöm, hogy tiszteletbe tartom az alkotmányt és az ország törvényeit, és mindent jóhiszeműleg megteszek Barut város lakosainak érdekében, ami az erőmből és hozzáértésemből telik, Isten engem úgy segéljen. Megkérjük Bán Istvánt, hogy jöjjön vissza az asztalhoz, és akkor a két legfiatalabb tanácsos közül valaki olvassa fel a végzést a polgármesterrel kapcsolatosan. Ezt a részét, ugye? Itt a végzést. În temeiul articolului 149 aliniatul 1 din OUG numărul 57 din 2019 validează alegerea domnului Benedek Huszár János, candidat propus de Uniunea Democratică a Maghiarilor din România în funcția de primar al orașului Baraud, județul Covasna, cu ocazia alegerilor pentru autoritățile administrației publice locale din 9 iunie 2024. Dispune comunicarea prezentei hotărâri către prefectul județului Covasna și către secretarul general al orașului Baraud, căruia îi revine obligația aducerii la cunoștință publică prin afișarea la sediul primăriei în termen de cel mult 24 de ore de la comunicare. Executorie în condițiile articolului 534 din Codul de Procedură Civilă. În termen de 2 zile de la aducere la cunoștință publică a prezentei hotărâri, cei interesați pot formula apel împotriva prezentei încheieri, cerere pe apel urmând a se depune la Judecătoria Sfântul Gheorghe. Pronunțează astăzi, 14 octombrie 2024, prin punerea soluției la dispoziția părților de către grefa instanței. Köszönjük szépen! Bán úr, akkor lesz szíves visszamenni. Mester úr, akkor megkérjük, hogy egy esküt lehetett. És a teremben, akik vannak, megkérem, mindenkit álljanak fel.
Felkérem Benedek Huszár János polgármester urat az esküdetésre. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor orașului Baraut. Așa să mă ajute Dumnezeu. Esküszöm, hogy tiszteletben tartom az alkotmányt és az ország törvényeit, és mindent jóhiszeműen megteszek Barótváros lakosainak érdekében, ami az erőmből és a hozzáértésemből telik. Isten engem is segítsen. Köszönjük szépen, helyet lehet foglalni. Köszönjük szépen a jegyzőasszonynak, Bán Istvánnak a közreműködését, és engedjenek meg még egy pár gondolatot a részemről. Említettem az alakuló ülés elején, hogy ez egy ünnepélyes ülés, vagy vehessük akár gyűlésnek is, és talán két szempontból is az. Egyik az, hogy itt van köztünk, és akarattal nem köszöntöttem az alakuló ülés előtt Gál Károly országgyűlési képviselőt, hisz nagyon rég már nem volt olyan alakuló ülés itt Erdővidéken, Barót városában, vagy bármelyik más közigazgatási területen, ahol erdővidéki országgyűlési képviselő van jelen. Úgyhogy köszönjük ezt, képviselő úr, sok sikert kívánunk neked. A másik azért ünnepélyes, mert önök itt elmondták az esküt az ország nyelvén, de ugyanúgy szabad akaratukból elmondták saját anyanyelvükön is. És igaz, hogy az alkotmányra meg a Bibliára esküdtek, de én azt gondolom, hogy elsősorban az itt élő emberek, a választópolgárok érdekeire és őket képviselve tették ezt az esküt le. Szemmel láthatóan sokat fejlődött Erdővidék, Barót városa és a hozzátartozó települések. 20 évvel ezelőtt, amikor Bán Istvánnal kolléga voltam, illetve ő volt kolléga velem, a Bábesbolyi Tudomány Egyetem Sepsiszentgyőri kihelyezett tagozatán, majd később 18 évvel ezelőtt, egész közel 4 évvel ezelőttig, Benedek Huszár Jánossal, amíg együtt nagyon sokat dolgoztunk, én akkor nem gondoltam, és nem is gondoltam azt, hogy itt együtt velük, és önökkel jelen leszek egy ilyen ünnepélyes alakuló ülésen. Ez arra jogosít fel engem, hogy azt kérjem önöktől, teljesen mindegy, hogy ki milyen színekben volt megválasztva, hogy Erdővidék, a kis Svájc megérdemli azt, hogy felemeljük arra a szintre, amelyre ott kéne legyen a helye. Erdővidék gyönyörű tájai, Erdővidék épített öröksége, és az itt élő becsületes emberek megérdemlik azt, hogy többet kapjanak. Én biztos vagyok benne, úgy, ahogy önök eddig is tették a dolgukat, akik voltak az előző mandátumban is képviselők, tanácsosok, azok ugyanúgy tovább, és az újakkal együtt ugyanúgy tovább fognak dolgozni azért, hogy Erdővidék felvirágozzon. Erdővidék az talán Háromszéknek, Kovászna megyének a gyöngyszeme. Én biztos vagyok benne, hogy mindent meg fognak tenni, és minden egyes ember, aki Erdővidéken lakik, büszkén fogja tudni mondani a világ bármely sarkában, hogy honnan van. Tegyünk meg mindent,
ez az én kérésem, tegyük meg mindent annak érdekében, hogy úgy az alapinfrastruktúra, mint oktatási vagy kulturális infrastruktúra érdekében tudjuk továbbfejleszteni a városunkat, településeinket, és akkor 4 év múlva, amikor a mandátum végéhez jutnak, akkor el tudják mondani, igen, valójában esküdtettem le, és valójában úgy cselekedtem. Gratulálok Önöknek, tisztelt tanácsos asszonyok, tanácsos urak, polgármester úr, és ismervén egy pár embert ennél az asztalnál, és bízva abba, hogy Gál Károly képviselő is tovább tudja segíteni politikai úton az itteni testületet, bízok abba, hogy Barót a felvirágozás útján elindult. Köszönöm szépen, és nagy megtiszteltetés volt számomra, hogy itt lehettem. Köszönöm szépen! Tisztelettel üdvözlöm prefektus urat, országgyűlési képviselő urat, jegyzőasszonyt, képviselőasszonyokat és képviselő urakat ezen az alakuló gyűlésen. Nagy megtiszteltetés számomra, hogy polgármesterre lehetek 2024 és 2028 között is Barót városának, és kérem, hogy az önkormányzat minden egyes tagja velünk együttműködve, munkatársainkkal, akik a polgármesteri hivatalban dolgoznak együttműködve, tegyünk meg mindent azért, hogy sikerre vigyük a következő 4 esztendőben Barót város fejlesztését, a hozzátartozó falvak fejlesztését, és mivel mindig erdővidékben gondolkodunk, ezáltal egy pozitív lenyomatot hagyjunk a következő mandátumban erdővidék egész megítélésén is. Ezelőtt pontosan 20 évvel tettem le az első polgármesteri esküt Jeffalván, amikor Rádó István prefektus úr is az első polgármesteri esküjét tette le Uzonba. Az első mandátumban szomszéd települések polgármestereként jól együtt dolgoztunk, de utána is nagyon sok közös munkánk volt. Ő polgármesterként vezette Uzon községet, amely létszámában egy picivel kisebb, mint Barótváros, de települések szempontjából még egyel több, hiszen 7 településből áll Barót 6. És ott is láttam, hogy egy következetes és sok mandátumon keresztül ívelő községvezetői megbizatás, amit felelősséggel elvégzett Rádó István, az milyen fejlesztésekhez vezet. Baróti szemmel megnézve ebben a pillanatban majdnem elérhetetlennek látszik, hogy ezekben az években csak, ha az útinfrastruktúrát nézzük, akkor több 10 kilométert aszfaltoztak le, a mi eredményeink sokkal szerényebbek. Örülök, hogy ennek a részese lehettem valamilyen úton, módon, és láttam azt a következetességet, amivel mandátumról, évről évre újabb meg újabb tételeket tűztek ki maguk elő, és aztán meg is valósították azokat. Ebben a pillanatban a mi városunk nagy fejlődések előtt áll, ez szükséges és ez muszáj megtennünk. Az elmúlt mandátumban, melyet a tegnap zártunk le, és itt vannak a néhányan azok közül, akik az elmúlt mandátumban is jelen voltak, megköszöntem nekük, hogy az elmúlt 4 évben majdnem 95%-ban egyöntetően támogatták mindazokat az előterjesztéseket, amelyeket polgármesterként megtettem határozattervezeti szinten, és azáltal tovább lépett a város. Azt is elmondtam, hogy ha feltenném azt a kérdést, hogy 2020 őszes mérten a baróti ember jobban érzi-e magát Baróton, akkor azt kell mondjam, hogy nem. Viszont a csíra az szárba szökkent, további csírák fognak szárba szökkenni, és a következő 4 esztendőben komoly, látható változások lesznek. Az elmúlt 4 esztendőben 80 gyűlésen vettünk részt. Rendes, rendkívüli, illetve azonnali tanácsülésen. Ez azt jelentette a frakciógyűléseket, meg a bizottsági gyűléseket is beleszámítva, hogy a 4 év alatt körülbelül 240 alkalommal kellett mindenki összegyűjjön a saját frakciójában, a szakbizottságon, illetve a plenáris üléseken, és hát ez egy nagyon nagy erőfeszítést is igényel, de minden képviselő erre tesz esküt, hogy Barótváros szolgálja. Erre lehet számítani körülbelül a következő 4 évben is, legalább 250 alkalommal el kell menni, és ennek a kisebb-nagyobb fórumokon ott kell lenni, anyagokat kell elolvasni, döntéseket megfogalmazni, konzultálni, frakcióban, szakbizottságban, plenáris ülésen, és végül meghozni azokat a döntéseket, amelyek reményeink szerint jók és előre viszik. 490 tanácshatározatot fogadtunk el a 4 év alatt, valószínűleg az elkövetkező mandátumban sem lesz ennél kevesebb.
Aminek én nagyon örülök, hogy egyre több nő van a testületben. Ebben a pillanatban 4 nő ül itt, de valószínűleg néhány héten belül 5-re fog kiegészülni ez a szám. Azt jelenti, hogy a Barótváros képviselőtestülete 1/3 arányban, 33%-ban a nők által lesz jelen itt a döntéseken, és én gondolom, hogy az empátiájukkal, a ráérző képességükkel, a finomabb megközelítés módukkal hozzáadnak ahhoz a munkához, ami az önkormányzatban folyik. Uzonban, miután az uzoni polgármester úr prefektus lett 2021 áprilisában, a polgármesterasszony és az alpolgármesterasszony is nő. És mindenki nő. És mindenki nő, a hivatalban mindenki nő, úgyhogy ott a férfiaknak csak nagyon kicsit szabad beszélgetni. Egy azt is elmondták. Lehet, hogy effele tartunk mi is, de mindenképpen az önkormányzatban üdvözlöm ezt a 1/3 női részvételt. Az elmúlt 4 esztendőről összefoglalva egy mondatban azt tudnám mondani, hogy olyan, mint amikor neki fogunk valamilyen építkezésnek. És aki építkezéssel foglalkozik, építő vállalkozó, vagy maga végzett ilyet, tudja, hogy az egészben a legnyűgösebb, a nagyon sok problémával járó rész, és ami semmilyen nagy örömet nem okoz, az, ami kijövünk a földből. Mert amikor megássuk az alapokat, akkor lehet, hogy ma még jó idő van, és mire holnap reggel oda megyünk az építőtelepre, esővízzel megtelt az egész, és ki kell szivattyúzni. Amíg a földben van a munkálat, az alapokat ássuk, az alapokat öntjük, addig sárral, piszokkal, kosszal kell szenvedni. Visz amikor kijöttünk a földből, elértük az úgynevezett zérókótát, onnantól már látványos a mi számunkra is, és akik a kerítésen kívülről nézik a munkatelepet, azok számára is. Azt hiszem, hogy ebben a 4 esztendőben az alapokat nagyon sok beruházás szempontjából, amik fontosak a közösségnek, lefektettük. 21 pályázatot nyertünk meg, ami körülbelül 22 millió euró elnyert összeget jelent. Azt jelenti, hogy emellé az összeg mellé még rengeteg saját finanszírozást mellé kell pakoljunk, de ezeknek a részleteit megbeszéljük. Elindítottunk különböző munkatevékenységeket, még az idén valószínűleg a meglévő 4 mellett megnyitunk 2-t, és jövőben legalább még 6-ot kell nyissunk ahhoz, hogy tudjunk a megfelelő grafikon szerint haladni. Ha látják az emberek, és látják önök is, tisztelt képviselők, ezeket a munkálatokat, akkor kérem, hogy lássák azt is, hogy nagyon sok munka van mögöttük, tehát 2-3, majdnem 4 esztendős előtörténete van minden egyes beruházásnak, amíg az első fizikai munkalépést meg tudjuk tenni. Utána is rengeteg problémával szembesülünk. Kérem, hogy a felmerülő problémákat bölcsen mérlegeljék, és mindig vigyük el a döntéseinkkel afelé, hogy át tudjuk lépni, és a projektmenedzsment szintjén majd be tudjuk fejezni a lakosság javára, legyen az alapinfrastruktúra, legyen az egészségügyi infrastruktúra, oktatási infrastruktúra, intézményeink felszerelése, vagy pedig egyáltalán közösségi élet bármilyen működtetése, azért, hogy 4 év múlva elmondhassuk azt, hogy jobb itt élni, mint amilyen 2020-ban, 2024-ben volt, hogy a fiatalok vegyék számításba, hogy itt maradnak, illetve az innen dolgozni, tanulni, elment fiatalok vegyék számításba, hogy Erdővidékre is hazatérhessenek. Hogy amikor még túl leszünk ezen a mandátumon, és esetleg a következőkön, akkor ők át tudják venni a mi helyünket, és fejleszék tovább Barótvárost, a hozzátartozó falvakat és szeretett Erdővidékünket. Köszönöm megtisztelő figyelmüket! Tisztelt Hölgyeim, Uraim, tanácsos urak! Ezennel lezártnak nyilvánítom a mai gyűlést az eskületétellel együtt. Köszönöm szépen a megjelenést! Gratulálok! És sok sikert kívánok! Gratulálok minden képviselőnek! Gratulálok!